Köszönjük szépen, nagyon ügyesek voltatok. Most pedig nyissuk ki a Bibliánkat Máté evangéliumának a legvégénél, a 28. fejezetnél, és a 16-tól a könyv végéig fogom olvasni a misszióparancsolatot, és az alapján hirdetni az igét. Tehát Máté evangélium a 28. fejezet 16. versétől fennállva hallgassuk az igét. A 11 tanítvány pedig elment Galileába, arra a hegyre, ahová Jézus rendelte őket. Amikor meglátták őt, leborultak előtte, pedig kétségek fogták el őket. Jézus hozzájuk lépett, és így szólt: nekem adatott minden hatalom mennyen és földön, menjetek el tehát, tegyetek tanítvánnyá minden népet, megkeresztelve őket az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevében, tanítva őket, hogy megtartsák mindazt, amit én parancsoltam nektek, és íme én veletek vagyok minden napon, a világ végezetéig. Imádkozzunk. Istenünk, köszönjük neked, hogy neked nem fejeződött be a terved, a te akaratod, amikor Jézust magadhoz vetted innen a földről, hanem megbíztál bennünket, a gyülekezetet, hogy képviseljünk téged, amíg vissza nem térsz. Szeretnénk, Istenünk, megérteni a mi feladatunkat, és azt betölteni a mi nemzedékünkben, a mi helyünkön, ahová elhelyeztél bennünket. Arra kérlek, Istenem, hogy te adj ezekben a szavakba, Uram, olyan erőt, hogy az eljusson mi hozzánk, és az legyen bátorító arra, hogy tudjunk tovább lépni, és tudjuk képviselni a nevedet az emberek között. Kérlek, Istenem, hogy szólíts most meg bennünket. Amen. Foglaljunk helyet. A misszió parancs, amit remélem, hogy minden baptista ismer, tehát ha nincsenek itt baptista, vagy vannak itt nem baptisták, hát remélem nektek, ti is ismeritek ezt az igét, de azt gondolom, hogy ez egy olyan igevers, amit minden baptistának kívülről kell tudni, úgyhogy remélem, most nem kérdezem ki, de ezt minden baptistának kívülről, úgyhogy tanuljátok meg, ha eddig nem tudtátok. Tehát ez egy nagyon fontos igeszakasz, talán legalább annyira fontos, mint a János 3.16, az biztos mindannyian tudjuk, de a misszió parancs is egy rendkívül fontos parancs, hiszen az Úr Jézusnak az utolsó rendelkezése itt a földön, amit olvastunk itt a Máté evangélium a végén, ez tulajdonképpen ugyanazok az események, mint amit Lukács megírt az apostolok cselekedetei elején, ez tulajdonképpen a mennybe menetelnek az időszakára esik, arra a napra, mikor Jézus Krisztus eltávozott innen a földről. Itt már nem írja le Máté, hogy mi történt ezután a parancs után, hogy Jézus felemeltetett az égbe, és felhő takarta el az ő szemeik elől. Ő befejezi itt a misszió parancsnál, Lukács tovább vezeti aztán, hogy hogyan próbálták, hogyan valósították meg Jézusnak a missziós parancsát az első gyülekezetek, az első századnak a keresztényei. De nagyon lényeges dolog, hogy lássuk, hogy ez a missziós parancs, ez nem csupán a 11 tanítványnak íródott, vagy nekik mondta el Jézus, hanem ez a minden korok keresztényeinek szóló parancsolat és felszólítás. Ezért mi, akik ma 21. századi keresztények vagyunk, számunkra ugyanúgy érvényes ez a parancsolat, mint azok számára, akik először hallották ezt az igét. Parancsolatról van szó, bár itt nem hangzik el az a szó, hogy parancsolom nektek, hanem, de mégis a formáját tekintve mégis egy parancsolatot látunk, hiszen úgy kezdődik, hogy nekem adatott minden hatalom, és ha belegondolunk abba, hogy a 10 parancsolat hogyan kezdődik úgy, hogy én az Úr vagyok, a te Istened, aki kihoztalak téged Egyiptom földjéről, pontosan így vezeti be Jézus is, hogy én vagyok minden hatalomnak a forrása, vagyis van jogom arra, hogy titeket parancsoljalak, és aztán elmondja, hogy mit tegyetek tanítvánnyá minden népeket. Hogyha arra gondolunk, hogy bűn az, amikor valamit nem csinálunk, amit Isten parancsolt, vagyis a bűn az, amikor parancsolatot szegünk, akkor én azt gondolom, hogy bűn az, ha Isten népe nem hirdeti az evangéliumot. Nem csak az a bűn, hogyha lopunk, hazudunk, csalunk, meg káromkodunk, ezek bűnök természetesen a Biblia alapján, de meggyőződésem, hogy ugyanolyan bűn az, hogyha nincs az életemben a missziónak szerepe, hiszen ez is Jézusnak a parancsolata, ráadásul Jézusnak az utolsó parancsolata, mivel ez volt nagyon a szívén, ez volt, amit utoljára elmondott a tanítványoknak.
Ezért meggyőződésem, hogy nekünk, akik ma élünk ezen a földön, nagyon lényeges, hogy megértsük, hogy mit akar Isten a mi életünkkel. Hogy nem véletlenül, meg nem csak azért vagyunk itt a földön, hogy jókat legyünk, hogy jól betöltsük az életünket, hogy jól érezzük magunkat a világba, és a jó kis istentiszteleteket tartsunk magunknak, hanem az életünknek a célja, legfontosabb célja az, hogy embereket megnyerni az üdvösségnek. Én emlékszem, mikor megtértem, Tamás kérdezte, vagy mondta, hogy csukjuk be a szemünket, és képzeljük el. Hát nekem ez már több mint 20 éve volt, tehát több mint Tamás, kétszer olyan hívő vagyok, mint te, vagy kétszer olyan hosszú ideje vagyok már hívő. Ez nem jelenti, hogy kétszer olyan hívő vagyok, de hogy emlékszem arra, amikor megtértem, és Isten kiemelt a régi életemből, akkor az volt a szívemben, az volt az imádságom, hogy Istenem, vigyél el engem. Úgy szeretnék már hazamenni. Amikor olvastam a Bibliában arról, hogy milyen lesz a mennyország, akkor mindig az volt bennem, hogy úgy szeretnék már ott lenni. Hát most minek itt a földi életet most leélni, annyi sok szenvedés, nyomorúság, meg sok fájdalom, meg harc, semmi értelme ennek az egésznek. Hát én most már megtértem, most már úgyis a mennybe kerülök, most már legyen vége az életemnek, menjek haza. De aztán megértettem azt, hogy Isten nem akarja, hogy meghalljak még, vagy hogy elvigyen engem, hanem egyetlen egy oka van, amiért itt hagyott a föld, vagy itt hagy bennünket, az az, hogy képviseljük az ő nevét. És ez nagyon lényeges, hogy ezt megértsük, hogy nem azért vagyunk itt keresztények a földön, hogy a saját életünket megvalósítsuk. Ez egy lényeges dolog lehet az életünkbe, de alapvetően, ha ez lenne az életünk célja, akkor már régen elvitt volna az Úr, mert önmagunkat megvalósítsuk a mennybe majd, ott tökéletesen. De itt a földön az életünk célja az, hogy őt képviseljük, hogy embereket megnyerjünk az üdvösségre. Amikor Jézus ezt a parancsolatot elmondta, akkor valószínű a tanítványok egy picit megijedtek. Meg furcsán néztek Jézusra, hiszen Jézus egészen addig, míg ezt a parancsolatot el nem mondta, arról beszélt a tanítványoknak, hogy nem küldettem máshoz, csak Izrael házának elveszett juhaihoz. És az ő küldetését jó részt zsidó közösségben és zsidók között végezte, és amikor elküldi először a tanítványokat kettesével, hogy tegyenek bizonyságot róla, akkor azt mondta nekik a Máté 10-ben, hogy pogányokhoz vezető útra ne térjetek le, samaritánusok városába ne menjetek be. Tehát Jézusnak a küldetése elsősorban Izrael népének szólt, a zsidó népnek szólt. Néha-néha látunk történeteket, hogy ő nem zsidókkal is tartott kapcsolatot, a samáriai asszonnyal, vagy a kánaánita nővel, akinek meggyógyította a gyermekét, vagy látjuk a római századost, aki megtér. Tehát néhány ilyen történet, ezek inkább kivételek voltak a jézusi történetben, mint szabályok, hiszen Jézus elsősorban Izrael népéhez jött. És egyszer csak Jézus valami újat mond a tanítványoknak, és azt mondja, hogy nem csak az Izrael népének hirdessétek az evangéliumot, hanem minden népnek. És hogyha ennek a misszió parancsnak a kulcs szavát szeretnénk megtalálni, akkor ennek a misszió parancsnak a kulcs szava az a minden népnek. Hogy tegyetek tanítvánnyá minden népet. És ez a misszió parancs azt jelenti, hogy nincs olyan ember, akihez Isten ne szeretné eljuttatni az ő szeretetét, az ő kegyelmét. Hogyha most belegondolunk abba, hogy mennyien élnek a világban, nem tudom, most 6 milliárd, nem tudom, 7 milliárd körül vagyunk már, hogy hány emberhez jutott már el az evangélium, akkor azért rá kell döbbennünk arra, hogy még nem tartunk a munkánk végénél. Rengeteg sok ember még egyáltalán nem hallott Jézusról. De nem csak a föld végső határáról kell gondolkodnunk, hanem kell gondolkodnunk azon, hogy a mi európai kultúránkban, miben benne élünk, itt mindenki hallott már Jézus Krisztusról. Ma egy olyan világban élünk, amit úgy nevezünk, hogy szekularizált világ, tehát egy Istentől elszakadt társadalomban élünk, ahol az emberek életében azt gondolom szinte semmi jelentősége nincs a vallásnak. II. János Pál volt, aki megfogalmazta, hogy újra kell evangélizálni Európát. És ma is azt gondolom, hogy egy nagyon fontos üzenet ez, nem csak a katolikusoknak, hanem a minden kereszténynek, hogy itt van az ideje annak, hogy újra kell evangélizálni Európát. Mert lehet, hogy Európában
van a legnagyobb szükség arra, hogy az emberek megtérjenek. A világnak több pontjáról, ahol hallunk beszámolókat, Ázsiáról, Afrikáról, Dél-Amerikáról, mind olyan beszámolókat hallunk, hogy micsoda ébredések vannak, hogy tömegével mennek az emberek Jézushoz. Afrikába képzeljünk el olyan evangelizációs istentiszteleteket, ahol több mint 1 millió ember gyűlik össze, hogy az evangéliumot hallja. El tudjátok képzelni? Az egy fél Budapest. 1 millió ember összegyűlik azért, hogy hallgassa az igét. És kiáll egy misszionárius, és egy prédikáció alatt akár több 10 000 ember adja át az életét Jézusnak. Ilyen munkák történnek ma a világban, de nem Európában. Európában mit látunk? Gyülekezeteket zárnak be, templomokat zárnak be. Nemrégiben olvastam egy olyan újságcikket, hogy Angliában nagyon sok gyülekezetből kocsmákat csinálnak. Azért, mert kiürültek a templomok. Hát valamire kell használni, csinálunk ilyen pubokat belőle. Szép díszes épületek. És a kérdés, ez a jövő? Európában előbb-utóbb nem lesznek templomok, vagy a templomaink majd ilyen pubok lesznek? Vagy itt az ideje annak, hogy Isten népe újból megértse azt, hogy miért él ezen a világon. És ahogy Jézus a tanítványokat bátorítja, úgy azt gondolom, hogy bennünket is kell, hogy bátorítson ez az ige. Ha belegondolunk abba, hogy mennyire törékeny emberek voltak ők. 11 olyan ember, aki össze volt zavarodva. Itt úgy olvassuk a Bibliába, hogy leborultak előtte, pedig kétségek fogták el őket. Tehát tele voltak kérdésekkel, nem értettek egy csomó mindent. Most hová mész el, Jézus? Most örülünk annak, hogy feltámadtál, hogy itt vagy ismét közöttünk. Most meg azt mondod, hogy el fogsz menni. Tele voltak kétségekkel, és akkor azt mondja nekik Jézus, hogy ti 11 ember elmentek és bizonságot tesztek mindenütt a világon. És amikor ezt hallották, akkor biztos megfogalmazódott bennük, hogy mi? Péter magára nézett, és azt mondta, hogy talán, hogy én nagypénteken még aznak a kis csoportnak sem mertem fölvállalni azt, hogy én a tanítványod vagyok, hanem azt mondtam, hogy nem is ismerlek téged. És most engem arra hívsz, hogy én menjek és tanítvánnyá tegyek majd embereket, sokakat? Ha mi azzal küzdködünk a saját szívünkbe, hogy alkalmatlannak érezzük magunkat, vagy erőtelennek érezzük magunkat, vagy nem kompetensnek érezzük magunkat az evangélium hirdetésére, meggyőződésem, az a 11 ember ugyanígy érezte magát. Vagy talán még jobban. Mert mi nem 11-en vagyunk, itt ebben a gyülekezetben is sokkal többen vagyunk, mint 11, de hányan élnek itt akár Budapesten hívő keresztények? Az a 11 ember akkor megváltoztatta a világot. Vagyis Isten megváltoztatta ezáltal, 11 ember által az akkori világot. Ma nem tudná ezt megtenni Isten népén keresztül, hogyha a szívünket odaadnánk neki, hogyha odaszánnánk az életünket arra, amire ő elhívott bennünket, hogy megértenénk azt, hogy mi, akiket Isten megmentett a halálból, arra hívott el, hogy másokat is megmentsünk a halálból. Moody egy nagyon fantasztikus evangélista volt, és nagyon sok 100 000 embereknek hirdette az evangéliumot. Ő így kommentálta ezt a jelenetet az egyik könyvébe. Elképzelem magamba, hogy Péter, mikor az Úr elküldte prédikálni, azt kérdezte tőle: Uram, igazán úgy érted, hogy visszamenjünk Jeruzsálembe, és azoknak prédikáljunk, akik meggyilkoltak? Mire Jézus így felelt: igen, keresd föl azt az embert, aki arcomba köpött, mondd meg neki, hogy még számára is van hely az országomban. Menj és keresd meg azt, aki a tövis koronát fonta, és mondd meg neki, hogy én is tartogatok számára koronát, ha hozzám jön, de annak nincsenek tövisei. Ha meglátod azt az embert, aki lándzsáját az oldalamba döfte, mondd meg neki, hogy rövidebb út is van a szívemhez annál. Jézus olyan emberekhez küldte vissza a tanítványokat, akik őt keresztre feszítették. Az első prédikáció 10 nappal ezután, a parancsolat után Jeruzsálemben történik, amikor pünkösd napján kitöltetik a Szentlélek. És Péter azoknak az embereknek kezd prédikálni, akik keresztre feszítették Jézust.
ez benne is van a pünkösdi prédikáció, hogy ti, akik megfeszítettétek őt, és tudjátok, hogy az Isten Úrrá és Krisztussá tette őt, és térjetek meg. Vagyis azok az emberek, akik Istentől idegenek, Istennek az ellenségei voltak, most megtért Istennek a hívei, követőivé lettek. És hogyha a világban azt tapasztaljuk, hogy ezek az emberek, akik körülvesznek bennünket, ezek nem érdemlik meg az evangéliumot, nem? Mert olyan bűnös ember mindegyik, hát nyomorult népség, akik körülvesznek bennünket, nem úgy, mint mi, mert mi azért tudunk jól élni, de értsük meg azt, hogy Isten pont az ilyen bűnös emberekért halt meg a kereszten. Istennek a legnagyobb szeretete az a Golgotán látszódik meg. Ugye úgy szerette Isten a világot, hogy egyszülött fiát adta. Vagyis mi az, ami Istent legjobban motiválja és a legjobban foglalkoztatja, az az emberek üdvössége. A legdrágábbat adja Isten azért, hogy az emberek ne a pokolba kerüljenek, hogy ne reménytelenül éljék az életüket, hanem hogy megmeneküljenek és vele örökké együtt lenjenek a mennybe. Ez az, ami Isten számára a legfontosabb. Hogyha én szeretem Istent, akkor kell, hogy érdekeljen az, hogy mi érdekli őt. Nem? Mert hogyha nem érdekel az, hogy mert mondhatom azt Istennek, hogy hú, de szeretlek téged, de ami téged érdekel, az engem annyira nem érdekel, akkor nem szeretem őt. Ha én szeretem Jézust, akkor ugyanaz motivál engem, ami őt motiválja. Értitek? Hogy ugyanaz az indulat legyen bennetek, ami Krisztus Jézusban volt, aki nem tekintette zsákmánynak az, hogy ő Istennel egyenlő, hanem megüresítette magát, szolgai formát vett föl, engedelmes volt egészen a kereszthalálig, és Isten felmagasztalta őt. Vagyis Jézus életének a célja az a szolgálat volt, hogy önmagát, a saját életét föláldozva másokért sokakat megmentsen. Hadd mondjam el, hogy szerintem a misszió nem történik áldozat nélkül. Ha én nem halok meg önmagamnak, úgy, mint Jézus önmagának, akkor nem tudok megnyerni másokat Jézus Krisztusnak. Ez egy nagyon komoly igazság, de nincs misszió anélkül, hogy az ember azt nem mondja, hogy az én életem sem fontos vagy drága nekem azért, hogy embereket Istennek megnyerjek. Hadd kérdezzem meg, hogy van-e ilyen indulat a szívünkbe, vagy van-e ilyen vágy a szívünkbe? Vagy már egy kicsit úgy elhalványult ez, és már inkább sokkal jobban érdekelnek bennünket a saját tevékenységeink és hobbiaink, mint a lélekmentés. De Isten ezért szeretne bennünket újból ébrezgetni. Most szeretném, ha kivetítenétek egy képet. Remélem, hogy látjuk, a Facebookra is kitettem. Én kérdeztem azt, hogy miről szól ez a kép. Nem ez. Valaki azt mondta, hogy ez a világ vége, amikor az emberek elvesznek majd, és a hívő emberek meg majd üdvözülnek. De ez a kép nem erről szól. Ez a kép, ez a mai világ, ahol emberek fuldokolnak az életnek a tengerében, és Isten megváltott népe egy kis szigeten él. És mit csinál? Zenélgetnek, udvarolgatnak, sportolnak, eszegetnek, iszogatnak, telefonálgatnak, és közben emberek fulladnak meg. Amikor ezt a képet nézem, akkor azért eszembe jut, hogy ez a gyülekezet, most nem az angyalföldi gyülekezet, hanem Isten népe ma a 21. században. Amikor olyan jó partikat tudunk csinálni magunknak, jó zenékkel, mindennel, éltet bennünket az a sok-sok elfoglaltság, amivel teletömjük az életünket, de közben emberek körülöttünk vesznek el. Persze van néhány ember, aki azért próbálkozik. Ugye van, aki mentővet próbál dobálni a vízbe. Egy kis csónakkal ki is mennek, hogy mentsenek embereket, de csak kevesen. Hadd kérdezzem meg, hogy te hogyan akarod leélni az életedet? Akarsz ezen a pici szigeten ott élvezni az életnek a jóságát, adományait, vagy kész vagy arra, hogy kimenjél oda a vizekre, a háborgó vizekre, hogy embereket mentsél ki a vízből? Ez a döntés, ez rajtad, meg rajtam múlik, de mégis Isten arra bátorít ebben az igében, hogy menjetek, tegyetek tanítvánnyá. Mert ez az én szívemnek a vágya. És hogyha én szeretem az Istent, és az a vágyam, hogy őt dicsőítsem,
akkor azzal fogom megdicsőíteni őt, hogy teszem azt, amit ő mond. Mert egyébként meg a dicsőítésem csak üres szavak. És azt mondja Jézus, hogy ne énekelgessé már nekem, mert azt hiszed, hogy éneked olyan, mint Dávidé. De nem, ez csak pajzán éneklés. Majd akkor lesz a te éneklésed olyan, mint Dávidé, hogyha te is olyan engedelmes szívű ember leszel, mint Dávid. És ezért kell, hogy Isten népe valahol kilépjen ebből a helyzetből, amiben benne van. Persze nehéz dolog, és tudom azt, hogy ez egy olyan, amit nehezen tudunk felvállalni, hiszen miért kockáztatnánk az életünket. Ráadásul azért abba is belegondolok, hogy nem mindig látjuk a világot ilyen tragikusnak. Én, hogyha elgondolom azt, hogy megyek az utcán, és látom az embereket, vagy most, hogyha vasárnap délelőtt bemennénk mondjuk a West Endbe, valószínűleg többen lennének ott, mint itt. Elhiszitek? Úgy tolonganak az emberek egyik üzletből a másikba, mint hogyha valami fontos dolog lenne ott, vagy nem tudom micsoda. Biztos sokkal többen vannak, mint itt. Elhiszitek? Most ezeknek az embereknek az életét nehezen tudom úgy látni, hogy ők fuldoklanak a vízbe. Látszólag boldog emberekről van szó. És az a problémánk nekünk sokszor keresztényeknek, hogy nem látjuk az embereknek az igazi állapotát. Csak azt látjuk, hogy legújabb autókkal furikáznak, hogy jól menő vállalkozásaik vannak, hogy utazgatnak mindenhová a világba. Hát ezek boldog emberek, nem? És persze van néhány lúzer, ugye, akik mondjuk rosszul megy az életük, és azok alkoholisták, kábítószeresek lesznek. Na azok azért fuldoklanak, azokat meg kell menteni. De hogy nem csak a társadalomnak a vesztes csoportja, aki mondjuk 3-szor elvált, és alkoholista lett, és már halálra itta a máját. Nem csak annak van szüksége Jézusra, hanem annak az egyetemi tanárnak, akinek jó családja van, és aki nagyon jó karriert futott be, és nem is tudja, hogy az élete ugyanúgy elveszik, és ugyanúgy fuldoklik az életnek a tengerébe. És kell, hogy az én életemet valahogy így mutassa meg Isten, hogy mutassa meg a lelki szemeink előtt, hogy milyen az embereknek az állapota. Persze nagyon nehéz azt az embert megmenteni, aki maga nem érzi, hogy bajba van, ugye? Mert lehet, hogy én mondom neki az evangéliumot, azt mondja, hogy nekem jól vagyok, nem? Könnyebb annak az embernek elmondani az evangéliumot, aki már amúgy is már ugye elfették a hullámok. De azt gondolom, hogy ez nem akadály annak, hogy mi mégis tegyük ezt a dolgot. Aggeus prófétát tanulmányoztuk a héten, és nekem nagyon megszólított belőle az Isten ebből a prófétai könyvből. Azt mondja itt az Isten igéje, az Aggeus próféta 1:9-be. Így szól a seregek ura, azért, mert az én házam romokban hever, ti meg csak a saját magatok háza körül szorgoskodtok. És erről nagyon sokat beszéltünk, és szerintem nagyon mai ige a 21. századi keresztényeknek, hogy az Istennek az ügye romokban hever, mert senki nem törődik az Isten ügyével, és közben mi a saját házunk körül szorgoskodunk csak. És Istennek meg kell változtatnia, mint akkor Aggeus próféta korában is ezt a mentalitást, hogy persze fontos az én házam, az én életem, de mégiscsak első az Istennek a háza, az Istennek a szolgálata. És amikor helyreáll ez a rend Aggeusnak az idejében, akkor Isten egy óriási áldást ad az ő népének. És én azt gondolom, hogy Isten ma is szeretne bennünket megáldani itt Európába, de várja azt, hogy ezt a döntést meghozzuk, hogy az én életem építkezése mellett az Isten országát akarom építeni. Az emberek megmentésért akarok munkálkodni. Egy történetet hallottam, ez Jim Petersonnek a története. Nem tudom, ismeritek ezt a könyvet, Evangelizálás, mint életstílus. Ajánlom ezt elolvasásra. Már egy kicsit régebben jelent meg, de nagyon-nagyon jó könyv az evangelizálásról. És ő írja le a könyvének a bevezetőjében, hogy egyszer egy misszionárius konferenciára mentek Brazíliába, és hajóval mentek, ez egy 16 napos hajóút volt. És a hajón 80 misszionárius volt, és körülbelül 80 hitetlen. Most gondoljunk bele. Mekkora lehetőség, ugye, arra, hogy missziózzanak.
A 80 misszionárius, ugye ők misszionáriusok, találjátok ki, mivel töltötték azt a 16 napot. Egymással jókat beszélgettek, és okfejtéseket gyakoroltak, hogy mi a misszió. És megbeszélték, hogy kell missziózni. És ott volt 80 hitetlen a hajón, és eszük ágába nem jutott, hogy akkor mi azért vagyunk itt, és ilyen lehetőségünk nincs többé az életben, hogy ennyire jó arányba legyünk. És ez a Jim Petersen volt, aki egy picit úgy már elkezdett ez lelkiismeret furdalást okozni, hogy nem jó, amit csinálunk. Hát kéne már beszélni ezekkel az emberekkel, ha már itt vagyunk a hajón velük, és elkezdett bizonyságokat tenni. Erre a többi is kicsit lelkiismeret furdalást okozott nekik, és gondolták, hogy meghirdetünk egy istentiszteletet, akkor meghívjuk ezt a 80 embert. Találjátok, hányan jöttek el az istentiszteletre? Egyetlen egy ember sem. Mert néha az a baj velünk, és azt mondja Jim Petersen, hogy így missziózik a mai Isten népe. Hogy azt gondoljuk, hogy persze jó, ha már Isten a szívünkre helyezte az, hogy elkárhoznak az emberek, akkor csinálunk evangelizációt. Az mit jelent? Meghirdetünk egy alkalmat a gyülekezetbe, ahol meghívunk egy jó pásztort, aki majd prédikálni fogja az evangéliumot, és megtér mindenki. De ezekre az evangelizációkra nem jönnek el azok, akiknek el kéne jönni. Mert a feladat nem erről szól, hogy hívjuk embereket. Jézus azt mondja, hogy menjetek, tegyetek tanítvánnyá. Vagyis az evangelizáció azt jelenti, hogy én, aki ebben a világban élek, abban a környezetben, ahová helyezett az Isten, ott tudatosan a kapcsolataim révén elmondom azt, hogy kicsoda Jézus. Persze ez nem azt jelenti, hogy az evangelizálás az ilyen aratást jelent. Néha mi ilyen aratás kényszerbe vagyunk, ugye? Mert azt gondoljuk, a jó evangélista az, aki 10 perc alatt megtéríti az embert, ugye? Az már jó, nem? Emlékszem, annak idején, lehet, hogy ti is használtátok. Jó egyébként, a Timóteus társaságnak volt ilyen 4 pont füzetecskéje. Használtátok? Engem iszonyúan zavart. Most megmondom miért. Mert hogy 4 pontban, nekem is a 4. pontnál már ott kell tartanom, hogy megtérek. De az evangelizálás az egy sokkal több. És az a baj, hogy mi azt gondoljuk, hogy ez az evangelizálás, hogy elmondok 4 pontot, az rögtön elsírja magát, megtér, és akkor letudtam a feladatot. De az evangelizálás egy ilyen tudatosabb életforma. Az, hogy emberekbe belefektetek az ő életükbe, és nem mindig nyomom az ő torkukon az, hogy meg kell térni. Mert egy olyan világban élünk, ahol az emberek távol vannak Istentől. Elgondolkodtam azon, hogy vajon Pál apostol miért volt sikeres evangélista. Azért, mert Pál apostol ő arató volt. Ő tulajdonképpen végigment a városokba, és mindenütt learatta azt, ami már el volt készítve. De ő aztán utána tovább állt, ment tovább, és a gyülekezetekre bízta, hogy onnan tovább folytassák a szolgálatot. De az ő szolgálatuk már sokkal nehezebb volt, mint Pálé. Pünköskor miért tért meg 3000 ember azonnal? Azért, mert elő voltak készítve. Csak le kellett aratni. Mi meg sokszor szeretnénk aratni, csak éppen nem vetettünk semmit. És a mi munkánk lehet, hogy ma egy olyan feladat, hogy egy olyan társadalomba, ahol nagyon is messze vannak az emberek Istentől, sokkal többet vetni az embereknek az életébe. A Kolossi levélben van egy ige szakasz, egy nagyon érdekes, ez Pál apostol tanítja, hogy hogyan missziózzon ez a gyülekezet. Azt mondja, a 4. fejezet 2-től a 6. verséig, az imádkozásban legyetek kitartóak, és legyetek éberek, ne szűnjetek meg hálát adni, imádkozzatok egyúttal értünk is, hogy Isten nyissa meg előttünk az ige ajtaját, hogy szólhassuk a Krisztus titkát, amely miatt most fogoly is vagyok, hogy azt hirdessem. Bölcsen viselkedjetek a kívülállók iránt, a kedvező alkalmakat jól használjátok fel, beszédetek legyen mindenkor kedves, sóval fűszerezett, hogy így mindenkinek helyesen tudjatok megfelelni. Vagyis itt nem arról beszél Pál, hogy mindenkit azonnal térítsetek meg, hanem arról beszél, hogy egyrészt imádkozzatok sokat, másrészt bölcsen viselkedjetek, úgy éljetek, hogy az emberek lássák az életeteket,
És aztán tegyenek föl akár ők kérdéseket, hogy ti meg bölcsen, akkor meg tudjatok felelni. És meggyőződésem, hogy egy hitetlen környezetben nem az az elsődleges misszió, hogy mindenkinek lenyomjuk a torkán az, hogy meg kell térned, hanem az, hogy megéljük az igét. És aztán, amikor kedvező alkalom van, azt meg megragadjuk. De azt meg kell ragadni. És hogyha e szerint éljük az életünket, azt gondolom, betöltjük a missziós parancsolatot. Mert a világ számára lehet, hogy ma sokkal fontosabb kérdés az, hogy mi a keresztény üzenet, vagy keresztény üzeneté fontosabb kérdés az, hogy ez működik-e az ember életébe. És amikor azt látják, hogy egy hívő embernek boldog a házassága, hogy úgy neveli a gyermekeit, hogy azok nem kábítószereznek és nem lesznek alkoholisták, akkor azt mondják, hogy ezek valamit tudnak. Vagy amikor azt látják, hogy a hívő emberek be tudják osztani a pénzüket, vagy szorgalmasak a munkahelyükön, akkor azt mondják, hogy azért van mit tőletek tanulnunk. De amikor azt látják, hogy a hívő ember sokkal zagyvább, mint néhány hitetlen ember, akkor azt mondják, hogy na hát ez nekünk annyira nem kell, mert olyan hajnövesztő szert árusítasz, ami neked se használt. Tehát ezért fontos, hogy az életem mennyire van rendben, hogy aztán tudjak bizonságot tenni. Hogy ez az Isten igéjének az ereje. Hogy az ereje megvan-e az én életemben, vagyis engem átformál-e Krisztus. Az én értékrendemet, a viselkedésemet, a kapcsolataimat, és aztán hitelesen tudom-e képviselni őt az emberek előtt. És a másik dolog, hogy nem biztos, hogy nekünk tömegekbe kell gondolkodnunk. Mert azt mondja Jézus, hogy menjetek, tegyetek tanítvánnyá minden népet. Hát én arra gondolok, hogy én egyedül minden népet biztos nem tudnék megevangélizálni, de szerintem egyikünk se. De ez a minden nép felé való evangélizálás, ez az Isten népének szóló üzenet. Neked személy szerint lehet, hogy csak 2-3 embert szeretne Isten rád bízni. És nagyon örülök annak, hogy ifé hallottam, volt egy olyan téma, hogy imádkoztatok 1-2 emberért, akiket Isten a szívetekre helyezett. Erika, mondtad, hogy azóta már imádkoztál valakiért, és az a valaki szeretne eljönni imaházba. És pontosan ezt jelenti szerintem az evangelizáció. Hogy ne tömegekbe akarjunk mi gondolkodni, hanem emberekbe, akibe sokat belefektetek. Az én időmet, az energiámat, hogy látja az életemet, és aztán megkívánja azt az életet, amit élek. Ez egy sokkal fáradtságosabb, és egy sokkal hosszabban tartó munka, mint az, hogy megyek és learatom az embereket. Mert lehet, hogy vannak ilyen helyek, ahol még mindig aratnak, de szerintem ma Magyarországon és Budapesten arra van szükség, hogy az embereknek az életét előkészíteni, hogy vetni a magot, hogy mi legyünk a világ világossága, a föld sója, és egyszerűen elkezdődjön az emberek életébe valami változás. És aztán, amikor van lehetőség, akkor meg elmondani, hogy azért vagyok én ilyen, mert nem én vagyok ilyen jó, hanem azért, mert az én életemet megváltoztatta Jézus. De ez egy nagyon lényeges dolog, hogy ez így működik. Egy történetet hallottam, annak idején Kínában nem voltak még orvosok, és egyszer egy misszionárius pásztor ment oda, aki orvos volt, és ez egy szemorvos volt, és nagyon sok szembeteg volt akkor Kínában, és az egyik embernek valamilyen, nem tudom, hályog volt a szemén, azt levette, és meggyógyult, látott az ember. 1 év múlva ez az ember 250 vakot vitt oda hozzá, képzeljétek el. Úgy vitte oda, hogy több 100 kilométerről gyűjtötte össze a vakokat, és egy ilyen hosszú, ilyen zsinort fogott a kezébe, hogy mindenki fogja meg a zsinort, és ő ment elől, és vitte ezeket a vakokat oda az orvos misszionáriushoz. És mondta, hogy elhoztam ezt a 250 embert, engem meggyógyítottam, hogy gyógyíts meg őket. És én azt gondolom, hogy ez pontosan jó példája az evangelizációnak. Hogyha az én életemet meggyógyította Jézus, és nem egy misszionárius, ha Jézus megnyitotta a szememet, akkor utána szeretném odavinni hozzá a többi vakot, hogy most ti is lássatok. De az első kérdés az, hogy a te életedet meggyógyította már Jézus. Hogy te látsz, hogy a te életed megváltozott, hogy betölti a szívedet az öröm, ami Istennek az öröme. Hiszen hogyan tudnék beszélni Jézusnak az öröméről, hogyha én magam nem örülök annak, nem? Hogy keresztény élet az boldog, de én egyébként meg nagyon szomorú vagyok.
De azért térjél meg, mert lehet, hogy neked működik. Nem, ez így nem jó. Tehát ha az én életemben nem működik, akkor hogyan működjön a másik életébe? Engedd, hogy Jézus először a te életedet átformálja. Hogy a te életedet betöltse. És akkor képes leszel arra, hogy másoknak az életében is hatással legyél. Nem véletlenül mondja Jézus ezeknek a tanítványoknak, akik itt kétségek között vannak ott, amikor hallják a misszió parancsot. Hogy azt mondja, hogy még most nem menjetek sehová, vártok 10 napot. Aztán eljön majd a Szentlélek, betölt benneteket, és aztán lesztek nekem tanúim. Mert a misszió parancs az így folytatódik az apostolok cselekedeteibe. Hogy ezt a munkát, ezt nem tudják ők végezni. És a missziót mi nem tudjuk végezni úgy, hogy most mi kimegyünk innen, és most mindenkit jó megevangelizálunk, mert azt mondta a lelkész, hogy ezt kell csinálni, hanem az történik, hogy az életünket betölti az Isten szelleme. Betölti. És az óriási változásokat okoz először bennem, és aztán utána meg rajtam keresztül másoknak az életébe. És nem véletlen az, hogy a pünkösd után tudják majd ezt a missziós parancsolatot megvalósítani. Azután, hogy az életüket betöltötte az erő. Lehet, hogy ma Isten népének erre van szüksége, hogy miközben mi tudjuk a fejünkbe azt, hogy kéne missziózni. És legtöbbször ezt ilyen lelkiismert furdalásként éljük meg, hogy már megint arról volt szó, hogy milyen rossz keresztények vagyunk, mert még senkit nem vezettem az Úr Jézushoz, és hogy érezzem magamat nagyon rosszul, és így ezzel lehet, hogy néhány órát így eltöltünk ezzel a rágódással, de aztán utána visszazökkenünk a régi életünkbe. De nem ez a cél, hanem az, hogy Istennek a népe megértse azt, hogy a Szentlélek nélkül nem megy. Ez nem megy. Hogy Moody, akiről beszéltem, képzeljétek el, az ő könyvében azt írja le, hogy életének az első szakaszában ő prédikált az embereknek, és senki nem tért meg. Pedig aztán ő nagyon sok teológiát elvégzett, ő már doktor volt, minden volt, de nem tértek meg az emberek. És képzeljétek el, 2 idős nénike a gyülekezetből oda ment hozzá, és azt mondta, hogy Moody testvér, mi szeretnénk érted imádkozni, hogy az Isten töltse meg a szívedet a Szentlélekkel. És akkor a Moody testvér nagyon mondta, hogy hát 2 idős nénik, mit tudnak ezek itt, én már doktor vagyok a teológiában, ezek meg itt mondják nekem, hát föl volt háborodva, hogy mit képzel magáról ez a 2 néni itt a gyülekezetbe. De valahogy nem hagyta nyugton ez a gondolat, és azon a héten megkereste a 2 idős testvért, és azt mondta, hogy imádkozzatok értem. És a 2 idős testvérnő elkezdett érte imádkozni, és a Moody-nak az életét betöltött az Isten szent lelke. Azt mondta, hogy olyan volt, hogy kimentem az utcán, és nem bírtam megállni a lábamon. Be kellett mennem egy helyre, mert majdnem elestem. és nem tudtam, mi történik velem. És ahogy az Isten szelleme betöltötte Moody-nak az életét, elkezdett prédikálni. Azt mondja, hogy nem tudom, mi volt, de hogy ugyanúgy prédikáltam, mint azelőtt. De hogy most tömegével egyszer jöttek az emberek. Valami történt. És tudom azt, hogy nekünk is ez kell az életünkbe, hogy amikor csak én állok itt, és azt mondom, hogy térjetek meg, akkor még azt mondom, jó, ez lehet, hogy igaz is. De amikor az Isten szelleme, akkor annak ereje van. És amikor az életünkben, amikor kimegyünk bizonságot tenni, akkor lehet, hogy én nagyon meggyőző vagyok, mert nagyon jól tudok érvelni. De egészen más, amikor az Istennek a szent lelke egyszerűen bennem van, és egyszerűen ő tesz bizonságot arról, hogy kicsoda Jézus. És úgy gondolom, hogy ez így működik, mert ez így teljes ez a misszióparancs. Még egy fontos dolgot szeretnék ebből kiemelni, hogy az evangelizáció soha nem áll meg addig, hogy döntésre hívjuk az embereket. Mert Jézus nem csak arról beszél, hogy menjetek és hívjátok döntésre az embereket. Hogy hangzik a misszióparancs? Tegyetek tanítvánnyá. És sokszor az a baj, hogy mi gyülekezetekben néha megállunk ott, hogy megtérnek az emberek. De hogy a dolognak a lényege és célja a tanítványátétel. Vagyis olyan emberek, akik másokat is tudnak már tanítványozni, valahol az életük felnőtt. És ez a nagy feladata a gyülekezetünknek is, hogy ne csak mondjuk a törekvő órán végigvezetjük az embereket, bemerítkeznek és nagyon örülünk, hanem utána tovább, hogy tanítvánnyá nevelni az embereket. Mert itt ennek egy pontja az, hogy bemerítve őket. Ez egy fontos igazság. A misszió parancsban benne van az, hogy be kell merítkezni.
Ma nagyon sokszor még azt hallom baptista gyülekezetekből is, hogy hát a bemerítés az nem fontos, a fontos a megtérés. De a misszió parancsban benne van az, hogy be kell merítkezni. Ez is benne van. És tanítva őket mindarra, amit néktek parancsoltam. Tanítva. És a tanítás által az emberek tanítványokká lesznek. Vagyis, hogyha Isten az én szívemre helyezett embereket, akkor nekem azt, ha fölvállalom, akkor annyit jelent, hogy nem csak odáig vezetem, hogy megtér, hanem lehet, hogy tovább vezetem odáig, míg hitben fölnő, hogy erősödik. Ez egy kemény munka. És azt gondolom, hogy egy nehéz feladat. De azt mondja Jézus, hogy én veletek vagyok minden napon a világ végezetéig. Ezt lehet, hogy jó ezt a mondatot így kiragadni a szöveg összefüggésből, és jó mondani azt, hogy Jézus velünk van a világ végezetéig. De ez a misszió parancshoz tartozó ígéret. Vagyis Jézus azt mondja, hogy én akkor vagyok veletek a világ végezetéig, ha ti ezt csináljátok. Egyébként meg lehet, hogy nem vagyok veletek. Vagy persze velünk van, csak egészen más, amikor én ezt a feladatomat végezve tapasztalom meg, hogy ott van mögöttem Jézus. Veletek vagyok minden napon. És amikor innen kimentek, vagy kimegyünk majd, és mindenki a saját munkahelyére holnap, ahol szerintem nem véletlenül vagyunk ott, ahol vagyunk. Én hiszem, hogy ha egy iskolába helyezett bennünket, vagy egy, egy kutatóintézetbe, vagy bárhová, akkor azért helyezett oda, mert ott akar Isten valakit magához szeretni. És engedjétek, hogy Isten használjon benneteket. És kezdjetek el ezért imádkozni. És hogyha adódik lehetőség, akkor meg kezdjetek el beszélni. Mert az Isten majd úgyis megadja azokat a szavakat, amiket meg kell adni. Még egy utolsó mondatot szeretnék, hogy az első keresztények, mondtam, hogy megváltoztatták a világot. Ennek a titka szerintem az, hogy azok az emberek, akik komolyan vették az Istennek a parancsát, azok az életüket sem kímélték. A Jelenések könyvében, a 12. fejezetben van egy ige, Jelenések 12-11, így hangzik, legyőzték őt már, mint a sátánt, a bárány vérével és a bizonyság tételük igéjével azok, akik nem kímélték életüket, mint halálig. Vagyis azok győzték le a sátánt, egyrészt a bárány vére legyőzte a sátánt, de a bizonyságtétel igéje azoknak a bizonyságtétel, akik az életüket sem kímélték. És hogyha én ugyanígy vagyok, hogy az életem se drága, hogy akár még mártírhalált is halok az Úrért, akkor én le fogom győzni a sátánt, meg ti is le fogjátok győzni. De hogyha az életetek sokkal drágább, akkor eredménytelen lesz. Eredménytelen. Ezért a nagy kérdés az, hogy mibe fekteted bele az életedet. Belefekteted abba, amit itt a képen látunk, hogy ott a szigeten ott el vagyok, vagy belefektetem abba, hogy kimegyek a háborgó tengerbe, és az életem se drága nekem azért, hogy emberek megmeneküljenek. Köszönöm, Úr Jézus, hogy Te nem kímélted az életedet azért, hogy emberek megmeneküljenek a kárhozatból. Így menekülhettem meg én is. Köszönöm neked, hogy Te példát adtál arra, hogy nekünk is hogy kell élnünk az életünket. Segíts, Uram, lemondani a mi saját életünkről azért, hogy mások megismerhessenek Téged. Tudom, hogy nagyon nehéz, és az én életemben is egy nagyon nehéz. Köszönöm neked, Uram, akiknek az életében már használtál engem, hogy közelebb kerüljenek hozzád, de úgy szeretnék még jobb eszközöd lenni, hogy jobban tudjál használni. Imádkozom azért, hogy töltsd be, Uram, ezt a gyülekezetet a Szentlélekkel, hogy ne egy ilyen langyos, kiüresedett keresztény életet éljünk, egy vallásos életet, hanem olyan, amelyik a Te tüzedben ég és él. Uram, így állítsál minket helyre, és tegyél, Uram, a mi helyünkre, azokon, ahová küldesz bennünket, akár a munkahelyünkön, a családjainkban, a szomszédaink között.